Pártus birodalom. Arszakida birodalom. Az ókori Közel-Kelet egyik legjelentősebb birodalma volt, Krisztus előtt 247-től, Krisztus után 224 vagy 228-ig, amely elsősorban a mai Irán és Mezopotámia, Irak területén terült el, és hosszú évszázadokon keresztül fennállt létrejötte és felemelkedése. A birodalom alapítója első Arsak vagy Arszak, a mai Parmi törzs vezetője volt, aki Krisztus előtt 247-ben fellázadt Szeleukida birodalom ellen, és elfoglalta Partiát, a mai Irán északkeleti részét. Megjegyzés: Szeleukida birodalommal külön foglalkozunk, mert nagyon fontos a világtörténelemben, és ezért nem tanították. Innen kiindulva a pártusok fokozatosan terjeszkedtek nyugat és dél felé. Különösen első Mithridatész Krisztus előtt 171-től 138-ig uralkodás alatt, amikor már Médiát és Mezopotámiát, beleértve Babilont is meghódították. Fénykora területe és városai. A pártus birodalom hatalma csúcspontján az Eufrátesztől Mezopotámia nyugati határai, mai Afganisztánig, sőt az Indus folyóig és az Amu Darja medencéig terjedt. Fővárosa sok nemzetiségű, kozmopolita, de fontos városok voltak még Ekbanata, Szeleukuida és Heketomopulos is. Kormányzat és társadalom és hadsereg. A pártusok arisztokratikus, hűbéri rendszerben kormányozták országukat. A központi hatalom mellett nagyfokú önállóságot élveztek a tartományi fejedelmek. Híresek voltak kiváló lovas ijászaikról, akik a híres Karhelyi csatában Krisztus előtt 53-ban súlyos vereséget mértek Crassus római hadvezér seregére. Külpolitika és harc Rómával. A pártus birodalom volt a római birodalom egyik legfőbb keleti riválisa. Hosszú évszázadokon át számtalan hadjárat és diplomáciai konfliktus zajlott a két birodalom között, különösen Örményország és Közel-Kelet uralmáért. A pártusok rendre képesek voltak visszaverni a római inváziókat, noha időnként területeket vesztettek. A birodalom hanyatlása és bukása. A pártus állam hanyatlását a belső hatalmi harcok, decentralizált hatalmi szerkezet, valamint a folyamatos római háborúk idézték elő. Végül első Ardasír, Artaxerxes 224 vagy 226-ban legyőzte az utolsó pártus királyt, és így jött létre az új iráni nagyhatalom, Szaszanida birodalom. Kulturális és vallási örökség. A pártus korszak idején jelentős vallási pluralizmus uralkodott zoroasztrianizmus mellett. Erős volt a mezopotámiai és helyi istenhitek szerepe is. A birodalom a kereskedelemben is kulcsfontosságot játszott, hiszen a selyemút jelentős része rajtuk futott át, összekötve Rómát, Kínával és Indiával. A pártus birodalom jelentősége legfőképpen abban áll, hogy hidat jelentett a hellenisztikus iráni és a mezopotámiai kultúrák között, a Közel-Kelet egyik legfontosabb állam alakulataként. Értelmezés. A pártus birodalom és társadalom, míg az eredeti, ubaid kis civilizáció tudásának csipeti maradványait őrizte, de már csak kisebbség tudta és alkalmazta. Ezért is a többség ezt miszticizmusnak és varázslatnak értelmezte. Maga a pártus társadalom származik a mágia, a varázslás és a praktikák. De ez az eredeti tudásnak csak részei, és nagyja már elveszett. Így a mai ember nem is tudja érteni ezeket a praktikákat. A pártusok idején a környező népek féltek, mert nem értették a varázslatokat és a rituálékat, és a tudás
a későbbi korokban is mint mágia vagy varázslat volt, de maga a varázslat használója se értette, mit miért tesz, és maga a varázslat is az eredeti tudás morzsája volt. Tehát végső soron elveszett a tudás, mert nem ápolták és nem fejlesztették. Láthatjátok, ahogy az ubaid kis civilizáció eredeti és számunkra felfoghatatlan tudása az évezredek alatt szertefoszlott. Hozzá kell tennem, hogy a mai tudomány épp kezd annyira fejlődni, hogy a varázslat és a praktikákat megértse, a tudományos alapjait felfedje. De még most is csak az értelmezés szintjén vagyunk. Elméleteink vannak, de nem kész tudásunk. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!